Arany János, a fülemile. Hajdanában, amikor még így beszélt a magyar ember, ha per, úgymond, hadd legyen per. Ami nem is volt épp olyan rég, valahol a Tisza háton, élt egy gazda Pál barátom, és Péter annak től szomszédja, róluk szól e rövid példa. Hát nézd már, ennek megint füstöl a kéménye, és ide csapja a szél a mi udvarunkba a füstöt, hogy fullata meg a háza a népével együtt. Már megint itt kapirgál a kerítésem körül, az a királyi való tyúk! Ha kitekerem a nyakát az annál! Istenem, uram, beszépen fütyül ez az én madaram! Kendé bízon az ányéka, mert olyan hát mondok ki? Mikor az én bánra száll? De az én poltálom zenged, hogy életni a fütykendet! Nem látja, hogy átgyúlik a falga az én poltámra? Nem anyam a füttyöt! Nem érti? A fütty az enyém, és kész. Micsoda? Az én füttyöm? Magad hol vagy? Hazugvitam! Ezzel a karolba szól a keresztül! Gyere ide a mert! Inkább fölmegyek a király térden csúszva, meg a füttyöt, ma az ősdi opáló jött, nem engedem meg, nem halálig. Bíró uram! Mi a panaszod, fiam? Az az alávaló Péter el akarja lopni tőlem a fülemüle füttyét, mi az ősdi opáló jött. A füttyöt? A füttyöt. Most hol van? Kicsoda? Hát a fütte ostoba. Hát itt van a zsebemben egy gyönyörű tallér formájában. Tedd csak ide szépen az igazság mérlegébe. Látom a bérben is az igazság mérlege felé. Éjjel! Bíró uram! A tolvaj pár! El akarj lopni a füttyöd, mi? Honnan tudja ez? A bíróság mindent tud, nyugodj meg, fiam. Jó? Az igazság mérlegét kell feléd billenteni. Hogyan? Van-e nálad egy kis pénz? Dobd be az igazság mérlegébe. Akad valamennyi. Na nézzük, ki billenti a mérleget. Ez még elég soványka, tegyél még bele, fiam. Látod már, Bira, és az igazság mérlege feléd. Kihirdetem az ítéletet, mindenki jöjjön közelebb. A harmadik paragrafus első bekezdése szerint a fügypár... Hiszen az ő fájáról énekelt a madárka. Vagyis Páli lehetne, de a negyedik paragrafus második bekezdése szerint a fügy Péter. Hiszen az ág, amire a fülemüle énekelt, Péter oldalán lengedezik. Vagyis Péteri lehetne, de az igazságot a maga pucérságában nem lehet feltárni. A füttyel kapcsolatban példásítéletet hoztam. Ha innen nézem, nekem fütyül, ha innen nézem, akkor is nekem fütyül. Végeztem, kennek, elmehetnek. Mi az, hogy elmehetnek? Micsoda eljárás ez? Micsoda? Enyém a fütty, enyém a madár. Te tavaly naplopott, akarodj a földemről. Mit képzeltek nektek, mindent szabad? Hol van a fütty, adjátok elő. Ki lopta el, áruló? Ki lopta el, áruló? Ki lopta el, áruló? Csend! Legyen már végre csend és béke, mert ebbe mindnyájan bele. Vigyázz a madárra, ha kertedbe repül, őrizd meg a csendet, el se menekül. Baj van a világ, ha egyszerűen a messze száll. Vigyázz a madárra, ha vállatra repül, amerre az élet, arra menekül. Baj van a világ, ha egyszerűen a messze száll. Vigyázz a madárra, ha kertembe repül, őrizd meg a csendet, el se menekül. Baj van a világ, ha egyszer újra messze száll. Vigyázz a madárra, ha pálodra repül, amerre az élet arra.
van a világ, ha egyszer újra messze száll.